Téli éjszaka. Légy fegyelmezett. A nyár ellobban már a széles szenes göröngyök felett egy kevés, könnyű hang remegy. Csendes vidék. A lég finom üvegét megkarcolja pár hegyes cserjág. Szép embertelenség. Csak egy kis darab vékony ezüstrongy, valami szalag, csüng keményen a bokor oldalán, mert annyi mosoly ölelés fönnakad a világ árbogán. A távolban a mütykös vénhegyek, mint elnehezült kezek, meg-megrebbenve tartogatják az alkonyi tüzet, a párolgó tanyát, völgy kerek csöndjét, pihegő mohát. Hazatér a földnéves, nehéz, minden tagja a földre néz. Cammog vállán a meglepett kapa, vérzik a nyele, vérzik a vasa. Mintha a lérből ballagna haza, egyre nehezebb tagjaival, egyre nehezebb szerszámaival. Már fölszáll az éj, mint kéményből a füst, szikrázó csillagaival. A kék vas éjszakát már hozza hömpölyökbe lassulat harangondulás, és mintha a szív örökről örökre álmas, valami más, talán a táj lüktetne, nem az elmúlás. Mintha a téli éj, a téli ég, a téli érsz volna harang, és nyelve a föld, a kovácsolt föld, a lengő nehéz, s a szív, a hang. Csengés emléke száll. Az elme hallja, ülőt csapott a tél, hogy megvasalja a pántos égborlógó ajtaját, melyen a gyümölcs, a búza, fény és szalma csak dölt a nyáron át. Tündöklik, mint a gondolat maga a téli éjszaka. Ezüst sötétség némasága, holdat lakatol a világra. A hideg űrön holló repül át, a csönd kihűl. Hallod-e csont a csöndet? Összekoccannak a molekulák. Milyen vitrínben csillognak így téli éjszakák? A fagyra törtem el az ág, s a pusztaság fekete sóhaja lebben, parjú csapat ing, leng a ködben. Téli éjszaka. Benne, mint külön kis téli éj, egy tehervonat a síkságra ér. Füstjében tengve, tengve egy ölnyi végtelenbe keringenek, kihúnynak csillagok. A teherkocsik fagyos tetején, mint kis egérke surranát a fény, a téli éjszaka fénye. A városok fölött a tél még gőzölök, de villogó vágányokon városba fut a kék vagyon a sárga éjszaka fénye. A városban felüti műhelyét, gyártja a kínok szúró fegyverét, a merev éjszaka fénye. A város peremén, mint lucskos szalma hull a lámpafény, kissé odább, a sarkon reszket egy dörgő kabát, egy ember, üldögél, összehúzódik, mint a föld, hiába, rálép a lábára a tél. Hol a homályból előhajol egy rozsdatlevelű fa, mérem a téli éjszakát, mint birtokát a tulajdonosa. A vers 1932 vége, 33 elején készült el. Valójában József Attila a 33-as év kezdő versének szánta, de még emlékszünk a külvárosi éjre, amely új korszakot nyitott, ez a vers pedig összefogja a 32-es évnek a termését. Túl vagyunk ekkor már a Holtvidéken, túl vagyunk a hetediken, csak olyan verseket próbálok említeni, amiket talán többen ismernek, és egy újabb nagy összefoglaló versnek szánja
a téli éjszakát. Na most ugye múltkor az volt, hogy külváros éj, és meg a téli éjszaka. Ha megnézzük, hogy a külváros és a téli jelző. Minőségjelző, de annak két fajtája van, ugye a minősítő jelző, szép vagy piros rózsa, és a kijelölő jelző, amelyiknek az a kérdés, hogy melyik. Most itt igaz, hogy mind a kettőben kifejti, hogy milyen az az éjszaka, amiről ír, de valójában úgy kérdezhetnénk, hogy melyik éjszaka, melyik éj a külvárosi, és melyik éjszaka a téli éjszaka. Tehát megkülönböztető szerepe van, nem minősíti ezzel, és nem ruházza fel maga a cím tulajdonsággal a verseket, és a címeket sem. A versben, tehát ebben a tél lesz a központi téma, az éjszaka mellett. A téli verseket ismerünk. Általános iskolából, középiskolából. Általában a tél egy kicsit olyan szép is. Ha Juhát Juhát idézem, ma hull a hó és álom hull a hóban, bólint a láng az üres kaszinóban. Ugye szinte énekel a látságával, és a kinti világ is olyan szép, még álom is van benne, a bent pedig ugye, szinte minden téli versben van egy kint, meg egy bent. Ha Petőfire gondolunk, ugye a puszta télre, de. A jó nyál méla kolompjával, a pásztor kesergő sípjával. Szól a harsogó hadis, a fű közül egy kicsit kis tücsök hegedül. Jó, én most rosszul idéztem a verset. Természetesen. Én azt idéztem benne, ami a nyár. Tehát Petőfi a nyarat siratja el, mondhatjuk, úgy, hogy mindez mellé oda teszi, hogy nincs meg nem. Tehát valamilyen módon tagadja hiányát. Tárja elénk, ezt úgy hívjuk, hogy negatív festés a költészetben, de mégiscsak a nyár jut eszünkbe róla. Most József Attilánál nem így indul a vers, egy egészen szokatlan módon. Az első mondat, légy fegyelmezett. Hát, elég furcsa indítás. Kinek szól a felszólítás? Szól önmagának, és szól nekünk, az olvasónak, a hallgatónak. Miért kell fegyelmezettnek lenni? Azért, hogy elviseljük azt, amit majd ezután meglátunk, meghallunk. A téli éjszaka ürességét, keménységét, hidegségét, merevségét, mindazt, ami a költő lelkében kötődik a téli éjszakához. A nyárra itt egyetlen kis mondat utal, a nyár ellobbant már. Tehát ezen túl vagyunk. Ezért is fegyelmezetnek kell lennünk, hogy elviseljük azt, hogy minden elmúlik. Bele kell csak gondolnunk, hogy valóban minden elmúlik. Akármi van, ami az előbb volt, az már csak volt. Így van ő is a nyárral, ezért idéz föl csak ennyit belőle, később majd egy motivumban még megjelenik egyszer, de nem olyan módon, mint a többi költőnél. A széles, szenes göröngyök felett egy kevés, könnyű hamor emek. A versre megint jellemzőek a megszemélyesítés. A tárgyi világ úgy jelenik meg előttünk, mintha élő lény lenne. És képzett társításokkal jutunk el oda, hogy megértsük, hogy mi az, hogy a széles, szenes göröngyök felett. Mert itt van egy világ József Attilának, ami a bent van, és állandóan megjelenik valami az fölött. Majd meglátjuk többször előjön a versben ezt, és majd eljutunk valameddig egészen föl. De már is azért egy kép megjelenik előttünk. A szenes göröngyök.
József Attila gyerekkorához társul. Aki emlékszik József Attila életének néhány vonására, meg a verseire, meg az életrajzára. Ilyen. Fát és szemet loptam a Ferencvárosi pályaudvarról. Már is valahol egy pályaudvar, egy teherpályaudvar ennek megelőttünk. Ha vannak ezek az ismereteink, ugye, a színdarabok ott hevernek, onnan kell összeszedni. De mi ez fölött vagyunk, mert ez fölött, ugye, könnyű hamuremeg, ez a hamuremegése az emberi léleknek a remegése. Mert végig azt figyelhetjük majd meg a versben, hogy nem válik szét az anyagi világ a tudati, szellemi, lelki világtól. És nem válik szét a helyhez kötöttség az egész világ mindenségtől. Mert milyen táj tárul elénk? Hát egy olyan táj, ami nincs. Tehát ez nem a kiskunság, ahogy Petőfinél megfigyelhetjük, ugye? Pontról pontra, vagy az Alföldben, Tiszánál pontról pontra követhetjük a helyszíneket. Itt a helyszínek az emlékezet helyszínei, ami a téli éjszakáról a költőnek eszébe jut, és amit mi ahhoz tudunk társítani. Tehát nem tudjuk konkrétan, alföldi táj, hegyvidéki táj, ez is van benne konkrétan, meg az is, majd megjelenik tanya, meg hegyek. Feltételezések szerint valószínűleg Hódmezővásárhelyen kezdte el írni a verset, ahol abban az időben tartózkodott néhány napig, és valószínűleg Pesten fejezte be. De ha nem kezdte el Hódmezővásárhelyen, akkor is az emlékekben valahol ott van egy vidéki tájnak az emléke is. Ő nem szokta odaírni, mint Petőfi, pontosan, hogy hol és mikor írta a verset. Ugye Petőfi kicsit már akkor olyan tudatos költő volt, hogy én a költő, ugye, hogy mai napig követni tudjuk, hogy mikor, merre járt a versekből. Csendes vidék, egy és egyszerű mondat, igen nélkül, mit állítok, csendes. Mi váltam, csendes a vidékről, tehát egy nézszói állítmánnyal, egy tőmondat, ami lezárja az előbbi remegést, és megállítja a képet. A lég finom üvegét megtarszolja pár hegyes cserjág. A konkrét és az elmond. A lég, ugye a levegő, nem látható. Áttetsző. Áttetsző, mint az üveg. Vagy átlátszó, nem is átlátszó, átlátszó, mint az üveg. A pár hegyes cserjág pedig ugye, belelóg ebbe a légbe. És ezek a cserjágak ugye, egy kis más világot hoznak. Milyen világot? Szép embertelenség. Csendes vidék, szép embertelenség. Az embertelenség szónak itt két lejelentése is lehet. Vegyük azt, ami elsőre említ a láncünkbe, az, hogy ember nélküli. Ez a csendes vidék, azért csendes, mert ember nélküli. Az embertelenség pedig az, hogy nem emberi. Ugye? Valami nagyon fájó, ami emberellenes. Mert hogyha ember nélküli a táj, akkor még nem biztos, hogy emberellenes. De itt mind a két jelentést felfedezhetjük. Erre utal a következő rész, csak egy kis darab vékony ezüstrongy, ami valahol arra utal, hogy itt járt az ember, valami szalag, csünk keményen a bokor oldalán, a világ ágbogából most konkrét bokor lett, mert annyi mosoly, ölelés fönnakad a világ átlagán. A konkrét dolgokon akadnak fönn az embernek az emlékei, gondolatai, érzelmei.
Tehát így függ össze az egész világ, az egyes emberrel, meg minden emberrel. De még nem tágult ki egészen a kép, még mindig valahol itt járunk a Földön. A távolban a bütykös fényhegyek. Ezért mondom úgy, hogy Pestnek is közel lehet a vers születésére, mert Pestről átnézünk a budai hegyekre, akkor valóban ugye ilyen bütykösek. De az öklömet mutatom, ugye, hát most nem bütykös a kezem, majd tavasszal az lesz. Ugye. De ugye valóban olyan az a táj, mint elnehezült kezek. Tehát a kezekhez hasonlítja a hegyeket. Ennek majd lesz szerepe, mert ez majd tovább megy. Meg-meglebbenve tartogatják az alponyű tüzet, a párgót, anyát, lőkkerek csöngyét, a pihegő mohát. Az egész versből kilóg ez a négy sor. Mert eddig olyan embertelen vég volt. Most meg olyan szép idilli képet kapunk. Ugye a pihegő mohával, ami életre kell, piheg, mint az ember. Lőkkerek csöngye. Ugye? A csönd. Most egészen az előbb negatív vonásként jelent meg, most pozitívként. Hiszen minden szónak a jelentése attól is függ, hogy milyen környezetben van. Míg a társ szavai. A párolgó tanya. Ez is az életnek az olyan motívuma, hogy ott valami történik benne, ott emberek élnek, a párolgás az lehet, hogy a kémény füstje, a tanya világ, hát az meg nem köpesthet bennünket, az Hódmezővásárhoz. Mert a legnagyobb tanyavilág Hódmezővásárhelyen hely környékén volt, még ma is. Ugye, van egy odavaló szerző, Szendi László, akinek van egy könyve, a tanya. A Vásárhely környéki tanyákat fényképezte le, és azoknak a történetét mondja el. Volt egy vásárhelyi kollégám, Papson orosz szakos, amikor nálam járt, meglátta, akkor addig könyörgött, még egyiket odaadtam neki, utána szereztem egy másikat, mert benne volt az ő tanyájuk is. És nem tudta, hogy az még könyvben felfedezhető. Tehát a tanyavilág az oda köt bennünket az Alföldhöz, de itt egy olyan szép, idilli hangulat van. Ebben az idilli hangulatban és a tanyavilágban jeleníti bele az első embert. Azon kívül szólt hozzánk, hogy így fegyelmezett, de ott ugye, úgy általában. Hazatér a földnémes. Kapcsolódik a tanyavilághoz. De milyen is ez a földnémes? Nehéz, minden tagja a földre néz. De fáradt ember, szammog vállán a meglepett kapa, vérzik a nyele, vérzik a vasa. De a szerszámai veszik át a földművesnek, a parasztembernek az alapját, tulajdonságait, fáradtságát. És itt a vérzik nem szó szerint értendő, mert itt valójában ennek a parasztembernek a sorsa vérzik. Attól olyan nehéz, attól a világtól, amiben benne él. Mintha a létből ballagna haza egyre nehezebb tagjaival, egyre nehezebb szerszámaival. Itt tágul ki az egyes embernek a alakja. Nem egy emberről van szó. És nem a konkrét napi hazatérésből, hanem a létből, az életből tér haza. Ami mindenkire vonatkozik, aki fáradtan hazaér. És az előbb ugye a szerszámok megjelentek, meg a bütykösvén hegyek előre jelezték a kezek, ugye vérzik ugye minden.
de átváltoztatja ezt a érzést a szerszámokra. És most elkezd az idő telni. Eddig ugye nem volt arról szó, hogy az idő múlik. Most ez is elindul. Már fölszáll az éj. De velem volt a fölött, de most megyünk fölfelé. Ha fölszáll az éj, ugye, akkor nem azt jelenti, hogy hajnalodik önnála, hanem önnála azt jelenti, hogy megjelenik, mint kéményből a füst szikrázó csillagaival. A hasonlat, mint kéményből a füst, és a hozzá kapcsolódó, ugye magyarázat, szikrázó csillagaival, ugye, aki látott már este füstöt, látta, hogy ugye olyan szikrák is mennek benne, főleg a vonat füstben, ugye. Látszott annak idején, még voltak gőzösek, hát még mi voltunk gyerekek is annak idején. De itt nem csak ezekről a szikrákról van szó, hanem az éjszakában megjelennek a szikrázó csillagok. Fölemelkedtünk megint egészen az égboltra, a kozmoszba. És ennek fontos szerepe lesz, hogy megértsük, hogy odáig emelkedtünk, mert nem így következik. A kékvas éjszakát már hozza a hömpölyökbe, lassúdat harangkondulás. Megjelenik a hang, a harangkondulás. De valamikor még este harangoztak. Erre is mi emlékszünk, azt hiszem. Volt az estéli harangszó. És mintha a szív örökre állna, s valami más talán ott állültetne, nem az elmúlás. Mintha a téli éj, a téli ég, a téli érc volna harang, és nyelve a föld, a kovácsolt föld, a lengő nehéz, a szív a hang. Hogy jelenik meg a világ mindenség? Mint egy nagy harang, benne a föld. Ugye, ebben a világ mindenségben vagyunk mi benne, majd meglátjuk, hogy milyen módon később. És ugye az az érdekesség, hogy a költő teljesen átváltoztatja a jelenségeket. Mintha a szív állna. Nem a körülöttünk lévő tár, nem a szív. És az, annak a mozgását, remegését érezzük. És a szív szinte kívül kerül az ember testén. A szív a hang, hát mit hallottunk, a harangkondulást, az kívülről jött. És ezt a harangkondulást a szív adja, ezt a hangot. Hallom, amint fölöttem, csattog, ver a szívem. Ugye? Tehát ő már többször megjelenik, ezzel is szokták magyarázni, ugye egy tudathasadáshoz volt. Sokan vizsgálták azóta, hogy nem volt igazi tudathasadása, csak úgy nézett ki néha. De hát, ugye a pszichiáterek kezelték, vizsgálták, kezelték, de tulajdonképpen mi volt a baj? Hát valószínűleg a gyerekkor. És ez a szív most kívülre kerül, kintről, mintha kintről nézné a világot, és onnan adná a hangot. Csengés emléke száll. De mondtam, hogy de az emlékezetből építkezik a költő. Ennek a csengése? Hát a szerszámok csengése egy lehet, ugye? Az előbb ballagot hallgatóéves. A harangkondulást is nevezhetjük csengésnek. De ezeknek már csak az emlékét halljuk. Az elme hallja. Ilyen pontos orvosi megfogalmazás. De nem a fülünk hall. Kell hozzá, de a hangok azok ide mennek. Jól mondom, doktor? Mit hall? Üllő csapott a tél. Tudjuk, mi az az üllő. Hogy megvasalja a pántos égbolt lógó ajtaját, amelyen a gyümölcs, a búza, fény és szalma csak dőlt a nyáron át. Egy pillanatra megjelent az a nyár, ami ellobban már. Ez egy kicsit, mintha a Petőfi
nyarára utalna vissza. Arra, hogy mi minden hozott. De visszamehetünk akár Berzsenyig, a közelítő télig, hiszen ő is úgy jelenti meg az őszt, ugye, hogy mi minden múlt el a nyárból. A nyár tehát itt valami gazdagságot, valami pozitívumot jelent, de mindez elmúlt, mert most már a tél belakatolta az égen azt a lyukat, amin keresztül mindez eljuthatott hozzá. Nagyon érzékletes kép, beszéltünk arról, hogy a költő képekben beszél, így tudja igazán kifejezni magát. Tündöklik, mint a gondolat maga a téli éjszaka. Ehhez kellett József Attila. Nem azt mondja, hogy a gondolat tündöklik, mint a téli éjszaka, ahogy mi mondanánk, ugye konkréttal jelenítünk meg egy elvontat, ugye a hasonlatnak az a lényege, hogy egy elvont fogalmat, dolgot érzékelhető, konkrét dologgal jelenít meg. Ő megfordítja. Az ő számára így a gondolat fontos lesz, mert így tudja kiemelni, tündöklik, mint a gondolat maga a téli éjszaka. A téli éjszakát már ismerjük. Itt egy pozitív igével jelenti meg, mert lesz majd még negatívuma elég ennek a téli éjszakának. És egy legelvontabb fogalommal, a gondolattal jelenti meg számunkra. Ilyeneket ő alkotott először a költészet, de aztán már utánzói vannak, természetesen rájöttek többen, hogy lehet ilyeneket alkotni. Ezüst sötétség némasága, holdat lakatol a világra. Mi van velünk emberekkel? Itt élünk bezárva ebben a világban. Ebben a világ mindenségben. Próbálunk kitörni, de ide vagyunk lakatolva. Ugye, majd az eszméletben látunk hasonló képet. Tehát ennek a világnak a rabjai vagyunk. Lelakatoltak bennünket, mint a börtönben a rabokat. De mi lakatos, de ezüst sötétség némasága. A némaság, ugye a csönd, ami az éjszakának és a téli éjszakának a jellemzője. A hideg űrön holló repül át, és a csönd kihűl. Hozd the raven nevermore. Szólt a holló, soha már. De Edgar Allan Poe hollója óta a holló az egy olyan jelkép lett, ami a visszanemtérésnek, az ellehetetlenülésnek a jelképe. Hiába próbálkozik az ember azzal, hogy a halott hitvest visszaidézze, csak visszaidézni tudja a gondolatban, de megjeleníteni többet már nem. Hogy juthat eszébe az embernek a holló? Hát mikor a hollót hallom, akkor mindig eszembe jut, ugye, a verse. Megmondom, külön az angol szöveget erre az alkalomra kerestem ki, azt mondja unokám, hogy rosszul mondtam, de hát nem a tuszében fejezi ki magát. Nem vetted észre. És a csönd kihűl. A csönd és a hideg összefüggenek. Összefüggtek már, ugye, más versekben is. Hogy aztán, hogy a hangzatosan jelentsd meg. Hallod egy csont a csöndet. A csé hangok, meg az NT, ND,
ugye csak úgy hangzanak itt. Hallod-e csont a csöndet? Hallod-e csont? Hát ez meg mi a neve? A csont, ugye, hiszen itt miről van szó? Az elmúlásról volt szó már eddig. És akkor mi marad belőlünk? Na, ugye egy orvos azt mondhatja, hogy ja, hát kérem szépen, az ülő meg a kalapács. És néhány hajcs. A hallócsontocskák. Ki tudja, hogy József Attila mire gondolt? Ő biológiailag nagyon érdekes dolgokat írt. Nagyon megnézte. De ugye itt nagyon, nagyon közel vagyunk ahhoz, hogy az elmúlásról legyen szó, hiszen a holló is azt idézi, hogy ezt még fokozza, ezt a hallod-e csont a csöndet hangzást, összekoccannak a molekulák. Hát ezt egy atomfizikus nagyon jól érti. Mi történt? Összekoccannak a molekulák. Hát minden mégből áll. Molekulákból. Na most egy anyagot valaki lebontson eddig, gondolomban, hogy ezt így tudja kifejezni, hogy amit hallunk, az valójában a molekuláknak a zenéje. Azoknak a hangja. De hát azt hiszem, József Attila nélkül egyébként meg sem jutott volna eszébe ezt. Így gondolni, és így kimondani. Milyen vitrínben csillognak így téli éjszakák? Egy kérdés. Figyeljék a hangzást. Milyen vitrínben csillognak így téli éjszakák? Csomó íj hang, a magas íj emelkedik ki a két sorból, és amellett, ugye hol jártunk? Fönn a kozmoszban, a világ mindenségben. Ugye a nagy harang, benne a lengő földdel, ugye, mint a harang nyelvében, és most meg ugye, szinte gúntűz idézőjelbe ebből a világból, mert lekicsinyíti. Mindez egy vitrin. Egy kis üvegszekrény, ahol minden zajlik. És az egész világ mindenséghez képest, a mi földünk, az valóban csak egy vitrin, vagy még annyi se. A fagyra törtem el az ág, és a pusztaság fekete sóvaja ebben. Megint megszemélyesíti ugye a fagyot. A szúró fegyverek, ugye megjelennek, az ágból már megjelent, többször is. A pusztaság fekete sója lebben, varjú csapat ing leng a ködben. Ugye a lebben után van egy gondolatjel, és most már látta meg, hogy mi az a fekete sóhaj, az a varjú csapat. A térben nagyon gyakran megjelennek. József Attila életében, meg gyerekkorában, nem annyira gyerekkorában, diákkorában fontos szerepet játszottak a varjuk. Kis zomborban, amikor kukoricacsősz volt, nem a tolvajok ellen kellett vigyázni a kukoricára, hanem a varjuk ellen. Mert azok tépázták meg minden nap a kukoricást, és ahol lakott, ugye, annak a fiával együtt az egyik felén, másik a másik felén őrizte a kukoricatáblát, és hajszolták egész nap a varjakat. Tehát ez beleivódott a varjú csapat a lelkébe, hiszen ha gyerekkorban ez beleivódik az emberbe, akkor az mindig ott marad. De hát élnek is a jellemzője, és ugye a holló után most a varjú csapat jeleníti meg itt az életet. Téli éjszaka. Megint egy tőmondat, egy névszói
állítmánnyal, egy alannyal, a vers címét is eladja. Most ugye kibontja, hogy számára még mit is jelent ez. Benne, mint külön kis téli jegy tehervonat a síkság leír. Füstjében tenyve, egy önnyi végtelenbe keringnek kihunynak csillagok. Pályaudvarral indítottunk. A vonat József Attila versenynek nagy részében megjelenik. 1933-ban egy ideig a Korong utcában lakott. A Korong utca, ez a mexikói útról nyílik, most a mexikói utat, hogy magyaráltam el. Ha a keleti pályaudvartól elkezdünk kifelé menni a városból, akkor egyszer odaérünk egy vasúti felüljáróhoz, az alatt átmenjünk, akkor érünk a mexikói útra. És a mexikói út mentén megy végig a vonat a keleti pályaudvarra, meg oda a rendező pályaudvarokra, meg tovább, meg lehet átjönni ugye Kelenföldre és tovább. Tehát szinte minden nap látta a vonatot, vagy van olyan vers, amelyikben írja is, hogy vasút mellett lakom. Na hát ez a Korong utca, ez egy nem annyira külvárosi jelleg, hanem kertvárosi jellegű rész volt, villákkal, ők az egyik ilyen villának a manzart szobájában laktak, ahol éppen, hogy elfért a heverő, meg egy íróasztal, meg egy könyvállvány, meg aztán vagy semmi. Tehát innen nézve, ugye a vonatokat értjük versében. De most itt egészen más szerepe is van a vonatnak, a teherkocsik fagyos tetején, mint kisegérke surranál a fény, a téli éjszaka fénye. Nem véletlen, hogy itt tehervonat jelenik meg. De, aminek nem az ablakai fénylenek, hanem csak valami fény átszalad rajta. Olyan pici, mint kis egérke. Tehát a hasonlatnak ez nagyon lényeges vonása, hogy a kicsinységét bemutassa. És a hangzás az ennek meg az előző résznek igen fontos vonása. Tengve, végtelenbe, keringnek. Engé, engé, engé kapcsolatok, de mindegyik de olyan hang, ami zenél, nem csak zöngés, hanem az ennek nazálisok is, tehát orrhangok. És ennek az ismétlődése, ugye, füstjében, tengve, gyölnyi végtelenbe keringenek, kihújnak csillagok. Tehát a hangzás is fölemeli ezt a részt egy másik szintre. Hova megy a tehervonat? A városok fölött a tél még gőzölög. Tehát valószínűleg oda tart. És a városok fölötti tél az még nem olyan, mint a kinti tél. Van Nagy Lajosnak egy írása, ugye József Attila korabeli költő, meg hát ő még a háború után is élt, az a címe, hogy Január. Írja, hogy külvárosi kiadásban mínusz 25 fok, a belvárosban mínusz 10 fok. Tehát még abban is van különbség, tehát itt még most ugye kint a vidéken még inkább tél a tél, ahogy megyünk befelé, itt még gőzölög. De villogó vágányokon városba fut a kék vagyon, a sárga éjszaka fénye. Mi a tehervonat szerepe? Hozza a telet a városba is. Nem menekülhet előle a városi ember sem. Mert a városban felüti műhelyét, gyártja a kínok szúró fegyverét, a merev éjszaka fénye. Ha megfigyeljük, itt a téli éjszakának különböző jelzői vannak. Ugye téli éjszaka, sárga éjszaka, merev éjszaka. Mindez ugye kitágítja az éjszaka jelentését. És megint megjelenik a szúrás
valamilyen módon az átbog, a többi ugye, mint a versben már többször. A tél szúrós. És az igazi tél, a fagyos tél, az nehezen elviselhető fájdalom nélkül. Ezért kell légy fegyelmezett. Hogy mindezt a szúrást, amit ez a tél és a tél éjszaka ad neked, azt elviseld. A város peremén, tudjuk, van egy ilyen verse, a város peremén van a méreg, sűvíted al, az a vége már, mint lucskos szalma, hullanám papény. Odébb, odább, a sarkon reszket egy zörgő kabát. Egy ember. Ugye a zörgő kabát megint egy tárgyal jelenti meg az embert. Megjelenik a másik, a második ember a versben. A földműves, ugye aki kin, ott a tanyán él. A városi szegény, a zörgő kabát, nem metafora, hanem metonímia. Annyiban különbözik a metaforának egy alfaja, annyiban különbözik a klasszikus metaforától, hogy itt valamit egy részletével, vagy egy hozzáfűződő dologgal jelenítünk meg. Itt az embert, ugye a kabáttal, mégpedig egy zörgő kabáttal, tudjuk, hogy miért zörög, mert fagy, jelenti meg, de teljessé teszi a képet azzal, hogy ki is mondja. Egy zörgő kabát egy ember. A földműves sorsa is nehéz volt, hiszen vérzik a nyele, vérzik a vasa. De ez a városi lakos talán hajléktalan. Valószínű. De most nem kell sokat bemutatni, hogy mi az, hogy hajléktalanság. Üldökél, összehúzódik a hideg miatt. És megint a hasonlat, mint a föld. Nem egy ilyen darab föld, hanem az egész föld. Tehát a hideg, a fagy a földet is összehúzza. De itt megint ugye az emberhez képest a föld egy elgondolom. Bár ugye a föld megjeleníthető, de mégiscsak egy általánosabb, akkor úgy mondom. Mint a föld hiába. Rálép a lábára a tél. A tél most már élni is kezd. Eddig a tárgyak voltak benne, merevek, téliek, kékek, vasak, kemények, de most már a tél az embert fenyegeti. Itt konkrétan csak egy ember, de ezzel együtt minket fenyeget, mindenkit. Három ponttal. Nem zárja le a költő itt a gondolatot. Tehát ha három pont van, akkor nem zárul le. De egy teljesen új motívum jelenik meg. Egészen másképp fejezi be a verset, mint ahogy szoktak, úgy fejezi be, ahogy néhány versét kezdi. Ugye az éjjel hazafelé mentem, éreztem máshogy leszívom ugye a hazámban. A rakodópart alsó kövén ültem, néztem, hogy úszik el a dinnyehé. Itt ülök csillámló sziklafalon. Itt azonban a befejezésben jelenik meg a harmadik ember, maga az én, a költő. Hol a homályból előhajol egy rozsdalevelű fa, most a rozsdalevelű fát személyesíti meg, hiszen előhajol, mérem a téli éjszakát. Innen vizsgálom ezt a világot. Mérem.
Tehát az egész vers erről szólt, hogy ő fölmérte, hogy milyen is ez a téli éjszaka. Kemény, vad, hideg, rideg, de nem az egyes ember éjszakája ez, téli éjszakája, mindannyiunké, sőt, az egész világ mindenségé. Ez egy világűrre kivetített éjszaka, téli éjszaka. Mérem a téli éjszakát, mint birtokát a tulajdonosa. Mert ez az enyém, vagy az enyém is, mondja. Ilyen az én téli éjszakám. Szenvedéssel teli, szúrással, fegyverekkel teli. Tehát nem ágyom meg egyéb, hanem olyan, ami szenvedést okoz számomra.